Szia! Kérdezed ugye, hogy édesítőszerek közül mi az, amit használjunk. Erről egyébként egyszer csináltam egy YouTube videót édesítőszerek témában, így megnéztem az összesnek az összetevőjét, meg utána néztem mindegyiknek. Hát a szakértők azt mondják, hogy a legjobb a természetes édesítés, magyarul mondjuk például a méz, vagy juharszirup, vagy olyan dolgok, amik a természetben egyébként is normál módon előfordulnak. És ha már a null kalóriás édesítőszerekről beszélünk, akkor a legjobbak a szakértők szerint a stevia és az eritrit. Egyébként, amit a legrosszabbnak mondanak, ezek az A betűs édesítőszerek, aszpartám, meg aceszulfám. Ezeket érdemes megnézni egyébként, hogy előfordulnak-e a termékekben, amiket veszünk. Például mondjuk a kólában igen, de például a fehérjeporokban is érdemes ezt megnézni. Nekünk egyébként, amikor az Alanes fehérjeporokon elkezdtünk dolgozni, hogy létrehozzunk egy olyan fehérjeport, amit akár minden mennyiségben lehet enni, és nem kár. Itt egy nagyon nagy kritikus pont volt az édesítőszer, és mi például ezért használunk stíviát a fehérjeporokban, mert ugye a piacon egyáltalán nem találtam olyan fehérjeport, amiben ne olyan édesítőszer lett volna, ami hosszú távon nem jó az egészségünknek. Nézzetek körül ti is, olvassatok utána. Egyébként én is nagyon sokat tanulok az internetről, általában legalább 3-4 forrást elolvasok, hogyha egy témában akarok tájékozódni, és akkor, ha mindegyik legalább körülbelül hasonlót mond, akkor elhiszem nekik. Köszönöm a kérdésed, sziasztok!